Na kiskezét csókolom, sziasztok fiúk, lányok, hát milyen jó ilyenkor egy nem létező kamerára ébredni, ami még fény sincsen. Elnézést, még meg kell szoknom, hogy ilyenkor is streamelek. Hát ilyenkor az élet apró kérdései. De egyébként hova raktam a távirányítóját a fénynek, meg egyéb dolgok? Hát igazából annyira nem hiányzik hátulra a fény, úgyis csak játszunk, nem? Hát most, na, sziasztok. Szia Iván, azt mondja, szia papi, még mindig alutasokba kapja a macska az iratait? Iván kalandjai GTRP 21. rész. Fogalmam sincs, miről beszélsz, tesó. Az ammá nem ma volt. Természetesen az Avermédia megint meghalt, de hát annyi bajunk legyen. Egy dolog, ami feltűnt a játékba, skacok, ami probléma, hogy mivel átszinteztem magamat varázslóval, nem hordhatok ruhát. Mármint olyan ruhát, ami volt rajtam, szóval el kell mennünk mindenképpen most már tényleg a Emerald Grove-ba, és venni valami ruhát az első voltosnál, mert nem leszünk jóba. Ez a Goblin Camp, Blighted Village. Emerald Grove. Nincs az Emerald Grove-nak egy saját izéje? Egy saját waypointja? Hát itt laknak, jól érzik magukat. Nem tudom elképzelni, hogy nem lenne. Itt töltök meg a dúdokat, az kb. Így megvan fejben. Szia Dominik, szia Feri. Which of us would you rather feed on if he had free reign? Will, no question. He's strong, fast, and righteous. I'm salivating already. Interesting. Hogy a víra You van. sound disappointed. I'll bite you if you ask. Hey. I'm sure you would. Don't sound so eager. Érd a csajban foglal, csak mondom. Ne harabdáld a nőmet, már smatisztunk. Need anything else? Hát még nem kaptam semmit. Itt állok egy szár lőcsbe, tesó. Kellene nekem egy olyan armor, ami nem armor, szóval ilyen csiribú csiribá ruha, létezik-e olyan? Simple robe. Nincsen magical fucking robe of kill everything I see. Azt szeretném hordani. Tudjátok, mint gondolkozom? Nincs nekünk egyébként kurva véletlenül a kempünkbe egy láda, ami tele van ilyenekkel, és mondtam, hogy hát nem kell, mert ez sima ruha. Nekem nagyon rémlik, hogy mintha lenne egy ilyenünk. És még rá kell jönnöm, hogy melyik az jó. Hát Gél engem egyáltalán nem érdekel. Az az igazság, hogy a világ összes felkiáltójele lehet a feje felett, akkor se érdekel. Nem nézik egyszerre a TikTok, vagy mi az YouTube meg a Kik chatet nézni? És közben játszani? Annyira nem egymás mellett vannak. Rendőr kollégád alottasak adta oda a hölgynek az iratait, most néztem vissza. Igen? Én már nem emlékszem erre. Oké, figyelj, van Vagabond Klódzung, meg Despilospidospi. Szerintem ezt így ekvipálhatnánk. Azt mondja, hogy medium armor, azt nem tudom hordani, de amire rányomtam egyébként, hogy ekvipáljuk, az nem látszik. Ó, hogy ott... Jól van, ez sok mindent elmagyaráz. Hát figyelj, egyébként, amit lecseréltünk, az még jobban is néz ki, de most már mindegy. Na nézzük, menjünk vissza az Emerald Grove-ba. Szép napokat, csak beköszöni, jöttem, most végeztem melóba, és jövök nézni. Ja, hogy amint végeztél melóba, majd jössz nézni. Jól van, itt vagyunk majdnem 4-ig. 4 előtt lesz még természetesen egy szünet, meg ki kell vinni a kiskutyát. Utána pedig, képzeljétek, találtam harmadik embert a Dark and Darkerhez.
Szóval meglepő módon Dark and Darkert fogunk játszani. But never hunted a vampire. Just to remind you, I'm merely a spawn. It won't count. But if you want a true vampire, I'm happy to recommend. Lehet, hogy a Vial meg a Astarion is össze fog jönni, eléggé forrósodik közöttük a hangulat, az az igazság. Hogy érzed magad, papi? Ha meg tudom oldani, akkor közösségi talin ott leszek már, nagyon szeretnék vele képet csinálni és kocintani valamivel. Egyébként jól vagyok, egy kicsit fáradtan, sok minden volt ma is. Warhammereztem, a sörhöz úgy cédulát kellett csinálnom, mert elhagytam valahol, gépfrissítés közben letörölte a gépen basszus a PSD-jét a sörnek, mert már ilyen a kapujában vagyunk, hogy elinduljon a paplovagos sör, és kutyáztam, meg Warhammereztem igazából. Ez a nagy büdös igazság, hogy ez történt. Úgy itt vannak még ilyen shopok. Nem lehet, hogy valahol én tudok valami jó ruhát szerezni? Ő a dammon. Hát szerintem mondjuk ruhanála nem lesz. Thanks for fighting off those goblins. My selection's pretty slim. I had to leave most of my equipment in Elturel. The forge is hoarding by a thread. Are you a smith? Of sorts. Used to be a bread and butter tinsmith before Elturel fell into Avernus. At least learned a lot in my time in the Hells. Hope to forget most of it. But between you and me, there's nothing in all the realms like the utter power of infernal machinery. Alas, my offerings are far more humble these days. Mi az Infernal Machinery? Ó, ez az. Ez az! Adjál nekem sima ruhát, ami zöld. Newsflash? Nincs. Nem lehet kategóriára szűrni, hogy szervusz, én egy csöves varázsló vagyok. Szeretnék csöves varázslós dolgokat csinálni. Ezek erók. Sickle. Chain shirt, padd armor, hide armor, chainmail, bőkesztyű. Hát az a baj, hogy olyan dolog, ami nem armor, nem nagyon látok. Szóval ezzel most megint nem vagyok bejön. Legalább jól megnéztük. I miss my forge. Kicsit kijebb zoomolom. És hiába zoomolok kijebb, olyankor nem látom a dolgokat. Hát, hogy oktálnál meg kaja lesz. You fancy a bowl? Best to fill your belly now, while we still can. Hogyne. Look, Köszönöm szépen a kaját, néni. The only way we'll make it to Baldur's Gate is to run. Nekem megvan a címke, mert YouTube-on szubot kaptam, ha elküldöm, azzal tudok segíteni. A sörös címke, hát biztos nem az. Lesz igazi sör, amit meg tudtak venni boltban, meg dolgok. Na itt a trader. I am magic, I can cure myself. Nothing. Your coconut will. The bigger beside. Are you all right? Find just bone worry after a difficult day. Stop! I'm tempted Ez a mama, aki a hülyére akar minket etetni. Mutasd a szarjaidat. Cornelian Grace. Ho, találtam egy varázsbotot? You gain egy unarmed attacks. Hát ez... While the wielder is not wearing armor, they receive +2 saving throws. Hát ez igazából monkoknak lenne jó. Nekem annyira nem. Mert a monk az pucéran vereti, érted? És a buzogány egyébként az meg monkos fegyver. Return to Zeblor. Nem emlékszem, miért kellett hozzá visszatérnem.
De térjünk vissza. I heard what happened. Thank you for protecting the child. If the druids are this far gone, then it's not just Ó, a goblins we gyerek have to fear. megmentése. So we can risk violence here, or face it for certain on the road. Quite the choice, isn't it? Can you delay the ritual? You saw what they were willing to do to a child just for trying. It's Korga's influence. Without her twisting things, I believe the druids might see sense. A low thought, but I'd be lying if I said I hadn't considered it. Mondtam But neki, hogy the miért nem druids írja ki, would hogyha csak slaughter vele van a us. gond. We'd have to get close to Szia, Turbo. Korga, within striking distance. I can't manage that, but they've already let you pass once. I'm not some murderer for hide, leave it to me. That is To working get these fine. people to Baldur's Gate? Everything. I'm still hoping Korga can be swayed. Leaders need to make... Just Zevlor, Tilly. We're civilians now, remember? Oké. Hát az van, hogy vagy meg kell keresnünk a druida dúdon, vagy kinyírjuk a csajt. Azt mondja, hogy Handan Karlach. Reach Munló kolbász. Find the Rebella Sperens, kill Kaga. Aha. Ashley meg a Goblin Kingben van. Figyú, én ezt a Karlachot ezt kiszabadítanám, illetve azt írja, hogy jöjjen meg, de úgy tudom, hogy ő egy gonosz démonnő, aki egyébként engedné, hogy több csajod is legyen mellette. Szerintem én azt nem ölném meg. Főleg, hogyha jó harcos. Én a vilt szívesen kibasznám szintén. Egy jó harcosért. Mármint úgy jó harcosért, aki egyáltalán nem jó, de harcos. Nekem a Will annyira nem jön el. Ebbe a felállásba igazából csak egy jó harcos hiányzik. Hogyha az a jó harcos mellette még egyetért azzal, hogy ezeket azokat azért nem teljesen pozitívan végezzük, akkor tök jók vagyunk. These tracks. Squat. Bow-legged. Goblins, I'd say. Aha. Can't risk being in open view. Wonder if the gods are watching me. Mit találtunk? Gyere itt a Kaga. Glowing eyes are rarely a good sign. Best be careful. Rune of the Eagle. Na várjátok. Leválasztjuk a izéről. A gépezetről. To keep ourselves entertained. Nem tudom, meddig lő el az. Guardian Statue. Oh, this was more fun when he was screaming. Could wake him up. Kezdődjék a móka. Ez a pár sebzés, ez nem számít. Szóval jól láttam, hogy amíg sneakerek, addig volt esély arra, hogy ez ne lőjön rám. Jó, már nem ég a szeme a izének. A cuccnak.
Nézzük, mi van a ládikóba. A trap. Percepció. Someone Szabda. doesn't like visitors. Designban már egész jók vagyunk, és végre van hozzá cuccunk is. Jól van, megütjük a szintet. Csapda hatástalanítva, és nézzük, hogy mi van benne, be van zárva. Szerencsében abba is elég jók vagyunk. Mert ez egész magas célszámba. A kritikus sikert nem tudja kikerülni. Kaptam végre egy varázsbotot. Nature Snare azt mondja, hogy chance to ensnare target if it's not a plan or beast. Jó, ez cool, ezt dobjuk át magamnak. Don't mind me. Így. With bated breath. Így már egész varázslósan nézek ki. Time to kill. Quietly. Nézzük, azt mondja, hogy ott van egy gnóm, meg pár goblin. A medve rúnája. A medve rúnája az most világít. Yes. On the hunt. Kezdődik a móka. Csorokat a nyakunkba a róka. Leave no trace. Keep them guessing. Let's have a little fun. Intézve. Don't want to think about why my eye is itching. Time to press ahead. És már nem is kell annyira uncutkodni, szépen lemegyünk a dolgokért. Sharp User. Ó, te valami gizda lettél volna, vagy valami? Biztos valami főnök, akivel akár beszélgethettem is volna. These boots have seen everything. His breaths are shallow, his wounds deep. He doesn't respond to your voice. My faith will guide me. Take you. All's well that Szép jó reggelt! not as bad as it could have. Oh, thank you. I thought I was gonna die down here. Te ki a retken vagy? They were asking questions about a weapon. I Valamilyen told them fegyverrel? the only weapons here are the ones the Foulbloods brought. I must tell the others what happened. I stepped careful. There are traps in these tunnels. And thank you again. Need to find a way forward. Mondjuk kell nekem egy Magic Mage Hand. Have to keep going. Keep your distance, darling.
megcsináltam a Guardian Stone-okat. Charts Key volt nála. Azt gondolom nyit majd valamit. Watch your back. Innen szépen visszaugrunk. Never a dull moment. What path lies before me? Na. Nézzük csak. Erre lesz valakinek a édesanyja. That's a friendly looking shadow. Kicsit lassabban megyünk, de csak azért, hogy ne lépjek bele egy csapdába sem. Mert stílszerűen beleszoktam. That's curious. Jó, igen, arra ki lehet jutni a börtönből, az oké. Okay. On my way. De ez ennyi lenne? Moving in. Erről jöttünk, nem? Mármint itt jöttünk, innen a csirkétől jöttünk. De van erre, erre már nincs út, erre van út. Erre még nem voltam. Traps. How considerate. My faith protects me. Egyenként odébb állunk. Defender of the people. Is that blood? No, never Mindjárt mind. bedurrantam egy cantrippel. Poison cloud, aha. Careful, I bite. Ő ezt tudja dizármolni. Harmincas difficulty? Ez 25. Nem tudjuk, csak egy 20-as dobással. Mit lehet csinálni a Poison Cloud-dal? Ez nem durran, azt látom. Az nem lövődik szét. Van egy olyan varázslat, hogy Gust of the Wind. I wonder what the next move is. Nem emlékszem kinek van, de volt egy ilyen. Lehet, hogy pont annak, akit kiraktam egyébként. None shall see me. Itt nem látok Gust of the Wind-et. Meglepő módon nem látom. Itt sem. Have a lot on my mind. And, well, in it.
Mi? Scratch, menj haza. Let's get going. Erre nem számítottam. Fairy Fire, speak with the dead. Antidote, acid vial. Alchemist Fire. Jó, hát ezt akkor nem ma fogjuk elfújni. Ezek meg ott maradtak. I've got a long road ahead. Can't slow down. Vizes hordók vannak. A víz lenne a megoldás. Kétlem. Tüzes hordók is vannak. Tűz az biztos nem a megoldás, mert tüzet azt már csiholtunk. Jó, hát erre majd később rájövök. Én arra gondolnék, hogy így Gust of the Wind varázslattal el lehet fújni a Poison Cloudot. De ha el is fújjuk, akkor se látom, hogy hogyan tovább. You can't be serious. This is a howling wasteland. I haven't even had a bath since the abduction. I must reek of illithid slime. Sure, but Kicsit mozog az a hely. Szia Kirito! Hare Krishna, jó kis Baldur. Na, a Youtube-on kikken egyszerre nézlek, nem tudom, hogy mennyit ad hozzá neked, papi. Nekem mindenképpen ad hozzá, skacok, minden egyes alkalommal, amikor a YouTube vagy a Twitch mellett a kikken is néztek, az mindig segít. Számok, Lacikám, számok. Kis kajcsi. I'm feeling a bit parched and peckish. Me too. Keep an eye out. I'm afraid you'll have to content yourself with vagrant chicken. Erre szerintem át tudunk menni. I saw you training those children. You were so gentle. That's not how I was taught. Cruel words strengthen neither heads nor hearts, Shadowheart. I wouldn't quite say that. I learned a lesson, after all. You came to resent your tutor, I bet. I taught them to fight, not to hate. these things have stayed interesting. Na kíváncsi vagyok. Sok bél van itt. Something tore right through these people. They didn't stand a chance. The beast reeks of brimstone and offal. Every breath is thick with blood. Püffedve. You hear what comes next before you see it. The sharp snapping of bones and a yelp of pain as her body starts to twist and undulate. You watch with cold realization. Arcana. This isn't the end of one life. But start of another. The start of another. Így van. Jön az Alien. Gnolls, vicious, monstrous humanoids can spawn from the corpses of dying hyenas. Ó, így születik a izé. A hiéna. Mármint a gnoll. Ez nem lesz meg. Gondolom, hogy rám robban. Roll again. Na most már jó lesz.
Mennyit tud hisztizni a Twilight szökevény? Egyetlen szerencsé, hogy rugónak jó. Igen, rugónak pofátlanul jó. You land a swift strike against her skull. She yelps, then goes still. As the life fades from her eyes, the gnoll within her dies too, stillborn. Aha. Tudom, hogy először a kicsiket kéne kinyírni. Először a nők és a gyerekek, skacon. This won't be quick. That hyena's run off for help. Ja, azt futott el a haverokért? Kettőt sebzett? Hát az nagyot ment. No choice but to keep going. Another step forward. 10 HP. 3D. Szerintem ez meg lehet, hiszen... Tik. Jó, megdöglött. Ó, miért villámlag? Ja, tényleg tudok ilyenkor flyolni. El is felejtettem. Are you ready to fly? Jó ez a cucc. I like that. Jó, előrébb megyünk. És azt mondja, hogy cantrip. Kevésbé cantrip. Hát csak a széklet flame-mel tudom megölni. Szerintem jó lesz a fűzött. Ignis! Time to push my luck again. Egy fekvő hiénát nem tudsz eltalálni, tesó? Jaj, de jó, hogy megszülettek a kurva gnollok. Mert nyomoronc vagy. Oda megyünk. És akkor flőr is ezünk rajta egyet. Balance 2. Vagyok én, 20 HP és a gnoll. Nézzük a méltán híres Csiribu Csiribál mit fog csinálni. Personnek számít ez? Gondolom én. Megdobta a mentét. Mi? Ó, ne a Shield of Fate meg a illúzió is. Ó, a fenében. Just like old times. He's dead. Hát azokat nem láttam eddig.
Stay on my feet. Font 0, babies. És puri lefele. Have to keep going. Mirror image rulez. Még mindig rulez. Jó, viszont ennyi. Kell nekünk egy izé. Jaj, 75%. Hellish Rebuke. Ezért jó Hellish Rebuke. Time for a new approach. Nagyon jó. Well, so much for peace. Azt mondja. Jó, először kezdjük velük. Let's finish this. Focus, strike true. Zseniális volt szívem. Take your The blade will not bend. Finding my way. Ó, ez jó, és lögdösös. Ami azért jó nekem, mert egyből baszhatom az Ice Knife-ot. Így ide befele. What do I have to lose? És azután el tudok repülni. Ennyi? Ő meg befut oda. Let's find some prey. Not cool. Ups! Ledownolták a csajszimat. Hellish Rebuke-om nincsen ilyenkor egyébként? Vagy ez most mi volt? Blood comes easy these days. Blood follows me everywhere. Breathe deep and move. Jó, egy kicsit hátrébb húzottam.
Itt felsegítjük. Túl nehéz, hogy bántsam. Akkor ez itt ennyi. Let's go. Let's end this. Megiszunk egy potit. Jó, ez egy szép missz. Ó, nincs bónusz akciója. Heading there. Hát ebből jól kimozdultam. I wonder if this is worth the cost. They won't know what bit. Szuper. Ó, és persze, hogy nem esik el az a köcsög a jegen. A csajomat megint ledownolták. Fleet of foot. Got to focus. Bleeding fast. I need healing. Ready or not? Szuper. Step quick. Maradt egy gnóm. I found my mark. Aki dob egy egyest. Concentrate. Onward. Jó, akkor azt legalább buffoltuk. Take two. The subtle approach. Trusting gnolls to enter this world in the most grotesque way possible. Ez közel volt. Let's just go. There's only so much my stomach can take. Ki szívem felsegíteni, ha már itt vagy? Na hát akkor most szerintem Freshened up and ready to fight. 2 darab short rest jól esik. Let's go hurt someone. Wonder if the gods are watching me. Mocskos gnollak. Hiena Air. Ó, abból lehet csinálni izét. Speed potit. Látunk egy levelet. Written in furious, slopping hand, this is a letter to the editor of the Baldur's Bash, a tabloid notorious for conversation articles. Dear editor, I find it despicable, nay diabolical, that you would defend Baldur's Gate's ridiculous restrictions regarding animals in the city. No animal larger than a peacock may gain entry. How erratic! My darling Giselle is the most behaved bear you ever met, and yet to spend time with my child I must visit my summer home in Cormyr. I call upon the Parliament of Birds. Jó, ez egy hisztis csóka, akinek van egy medvéje. Egyébként érdemleges változás miatt a szorci is vagy és nem Warlock. Hát figyelj, én csak streamben játszom ezzel a játékkal, ezért van, hogy ilyenkor streamelek olyan időben, amikor egyáltalán nem szoktam.
Mint látod, olyan sok nincsen, jobb varázslataim vannak. Szerintem nem csak a szar Eldridge Blastot köpködöm ki magamból. Whatever killed those gnolls might be nearby. Careful. Az összes gnolfület elveszünk. Nézzük csak egyébként, hogy mi minden kell a Speed Potionhez. Hát nem látom. Cut it out. That's ease, friend. You're welcome to rest here. Csőváz, nem láttál egy ilyen tüzes szívű démonnak mondott izét? Please, keep your distance. You're welcome to shelter here, but we've grave injuries to tend to. A devil, the most deadly foe we've Ez az, őt keressük! We are paladins of Tyr. Most még ugyanúgy lesz GTRP? Persze, hát ez csak egy felvetés volt, hogy Baldur's Gate-eznék GTRP-helyen. De lesz természetesen. You know, she slaughtered countless refugees fleeing the Absolute. Yesterday, she butchered an entire family without mercy. We were lucky to survive our encounter with her. She ran toward the river when she saw we were merely wounded, not dead. Down the hill, she must pay for her crime. This is the sword of justice, blessed by Tyr. I've wielded it since I swore my oath. It's all I have, but it's yours if you stop her. Bring me her head, and Tyr will consider her crimes repaid. Annyira el fogom lopni tőle a kardod. May the just go. Elkértem tőle a kardod. Nem adta oda a kardon? Nem adja oda a kardon? Na várj. Mert hogy nekem az volt a terv, hogy elveszem a kardon. Oké. Ez csak egy sima longsword. Életem egy hazugság volt. Na, azt mondta, hogy len van a tónál. Down by the river. Bodies everywhere. Accident or sabotage? Mondja, egy igazi mészárszéket csinált a csaj elméletileg. I would like to see that. Ez valószínűleg még nem erre kell menni. De van lehetőségünk arra is menni. Mint amit kb. Mindent lehet csinálni ebben a játékban, baszki. Mindent lehet csinálni ebben a játékban, nőket kétszer. One horn, the stink of Avernus, advocatus diaboli. Well, I'll be God's damned. The Blade of Frontiers. Thought I'd shaken you for good. That'll teach me to underestimate you.
Tell me, monster, what is this like? No, you but Bloody right. An honor to be chased by the Blade of Frontiers, but I... A great heat roars through you. Ó, neki is van Her heat, kukacám. fiery as the hells. Then you're lost in visions of demonic armies as you tear through a landscape of Fire and blood. The Blood War. You saw it from above as the Nautiloid passed through Avernus. This woman was on the front line. What's that? Evidence. Proof that you're a devil. A gladiator in the archdevil Zariel's army. I can explain, but it's a whole situation. If you just hear me out... Another vision. Karlach's blade raised, slicing through devils, Zariel's servants, as her eyes dart around, seeking escape. Her rage and desperation seep into you. She is a victim of the Blood War, not an agent of it. She's trying to trick us. Don't believe her lies. I believe her. You saw the truth. I never wanted to serve Zariel. I was enlisted in her army against my will. Forced to fight, and fight I did. When I saw an opportunity to get away, I took it. Finally home. Ez is egy muscle mami. Szeretjük a muscle mamikon. That's enough to damn you. Will catches his breath and his lips straighten. Sheer dread twists his face. You don't know what you're saying. You're asking me to trust a devil. You saw her thoughts. She no danger to the sword caused. You know monsters, right? Better than anyone. Look into my eyes. Can't you see I'm not what you think? Shit. Shit. You really are no devil, are you? Nem értem, a másik devilnél meg még azt mondja, hogy gondolkozni kéne. Ennél meg csak meg akar ölni? You would have died in the attempt. But there have been enough threats today. Truce then, eh? Aye. Truce. I'm Karlach, but you already knew that. And you are... Well met, soldier. Nice to meet a friendly Szia, around Matyikám. here. Tegnap pedig fáradt voltál, kipihented magad? Dehogy pihentem. I may not be a devil, but I can Majd put a the sírba Blade's pihenünk. reputation to work. How would you feel about helping me kill some evil bastards? Little background if your moral compass needs something to point at. You already know I fought in the Blood War. I was good. Really good. It turns out I've got a knack for killing demons. That made me a valuable asset. Zariel, the archdevil herself, made me as her personal attack dog. I played along until I could get the fuck out of there. But devils don't like to lose their assets. Zariel liked it so little. She sent a bunch of goons, so-called paladins of Tyr, to take me back. Problem is, I'm not going. Fuck yes! They cornered me outside the toll house just up the hill. Doubt they've gone far after the scorching I gave them. Then we can work on evicting this parasite and take Faerun by the short hairs. Sound good? I like her. She looks like she could throw me over her shoulder and carry me to safety, should the need arise. Nice. Azaz, ti legyetek jóba, hát ha mindketten lehet. I'd hug you if it wouldn't scorch your skin off. Hang on though. Looks like you've got enough backup at your side. Not sure there's room for me. I'll catch up with you when it's time to camp for now. But don't get to any of the fun stuff without me. Oké, irány a camp. Végre kibasszok a csávót.
as ever. Nem tudom. Still alive. So that's progress. Another step forward. Remélem, tényleg harcos. You've been witness to a pantomime, I'm sorry to say. And I've played my part all I can say only this. One night soon when we make camp, the veil will be lifted. And Jó, figyelj. the blade of frontiers at your... Are you Maradjak sure? ennyi. The blade stands at the ready. And just... Szuper. Tüzes suni. Gondolom valami barbár, vagy nem tudom mire. Hey, What do you know about the city of Elurter falling into an wasn't all abyss? that long ago. I never knew the whole of how and why, but I remember the devil slavering with delight. I should have looked after the Elterans more. Gone out of my way to make sure they were all right. The long and short of it was, I didn't want to risk my neck. I let them get on with the nightmare, same as I had to. But Avernus is no place for decent folk. I'm glad they got out. So glad. Trust me, I'll tell you all about it after we take care of the goons on my tail. In your expertise, what the way to Depends kill the on the devil? type. Ice devils hate an inferno, but that's an easy one. Orthons love projectiles. What they don't love is getting their bombs lobbed right back in their faces. Demons, on the other hand, every demon is absolutely singular. You can't ever think you've got them typed out. Sharp instincts, sharp weapons, and a knack for improvisation. That's the only way to survive them. Anyway, what were we talking about? Azt mondja. Homoniver heading up. Yes. Na nézzük, micsoda ez a Karlak. Soldier. Tiefling Barbarian. Teljesen jó. Az kell nekünk, hogy menjen és szétbasszam mindent. Pont egy harcosra van szükségünk. Ő lesz a tankunk. Aced. Jó, nézzük a subclassokat. Van a Wild Heart, azt mondja, speak with animals, kap fasság. Berserker. Violence both means and oké, azt mondja, actionből frenzizik. Your rage turn into frenzy. You gain frenzied strike and then you can also regen if you don't attack an enemy or take damage. A frenzied strike is a bonus action. You make a melee with your equipped weapon and rage throw. Tök jó. És mi a Wild Magic? Rage Wild Magic. Enter a rage that releases all magic rolling inside of you, causing random magical effect. Szerintem Berserker lesz a csaj. Én azt mondanám, hogy az adja. Azt mondja, Opportunity Attack, Unarmored Defense, Dark Vision, Hellish, Resistance és Danger Sense. New feat. Weapon Master, you gain proficiency with 4 weapons. Nope. Mindjárt 17-es az ereje. Ha ráraknék 2-t, akkor nőne. Egyébként nézzük, hogy van-e valami, ami érdekesebb. Crossbow, Defensive Duelist, Dual Wielder, Dungeon Dweller, Durable, Elemental Adept, Great Weapon Master. When you land a kick to hit a kill target with melee, when you can make another weapon attack as a bonus. Attacks with heavy melee weapon you are proficient with can deal 10 damage.
Savage attacker when you're attacking your US kell nekem duplán dobja a sebzést. Egy igazi kill masina lesz. Azt mondja. Wits and blades, always sharp. De van valami jó kard, nem? A Baldur. Oké. Csadaradam. Van-e valami képességed arra, hogy armort viseljél te, nyomika? Medium armorig jó a csaj. Van nekünk olyanunk. 13. Ez varázslat. Jó szarul néz ki benne. Nincs szebb médium armorunk? Ez már heavy, azt már nem szeretném. What now? Jobban jó lesz ez. Majd szerzünk neki valami tisztességes fegyvert, de végre van egy jó harcosunk. Harcos, varázsló, healer és tolvaj. Igazából teljes a group. Karlach and Will seem to have put their differences aside. I thought it was going to come to blows for a moment. Very serious of you. But go ahead. Always good when I'm with you. Jó, hát ez sokat nem kell vele beszélgetni, úgy látom. Na, oda kéne mennünk. Az mi ez? The Risen Road. Találtunk egy ilyet? Ó, de jó. Értem, hogy nem. Miért nincs a kezembe a botom, amikor futom? Vagy legalább a hátamon, vagy valami. Nagyon csúnya legyen. Alright, just keep it down. We're conspicuous enough without your hyena call. You brought her here. Servus. You won't survive another assault. Leave us in peace, and we shall leave you in kind. Cut the crap, Anders. I know what you are. Don't let her hurt us. Please. We just want to go home. Inside. Nézzük, guidance-el csak meg lesz. Megvan. There's something in the squint of his eye. You suspect he's lying. Enough! Enough! I'll not play pretend anymore. Karlach, you're going home in pieces if needs must. And you'll soon learn what it means to ally yourself with the likes of this garbage. Avernus was never my home. It was my prison. I'm free now. And I'm never going back! Ó, tűzbe jött a csaj, csípem. Na, azt mondja. Kell nekünk egy charge. Frenzy. Nem tudunk charge-olni. Soldier. De egy klívet azért benyomtunk. Jó.
dull moment. Time to press ahead. Szuper. Nagyon tetszik ez az új ez az új custom. Nagyon jó pofa. We'll do it my way. I'm ready. On the move. Oké, jön az énekes kard. Ja, az ennyi? Ilyenkor csak elnyomom ezt, és akkor... Jóság? Hát ez pont úgy néz ki, mint ami gecire kurvára nagyon fáj. Ó, ne, hát a leghasznosabb emberünkre izélte a te rohadék. Kezdem én szerintem. De hogy ezek mindig megdobják a szívet az Ice Knife-ra, az valahol bosszantó. Okay. Frenzied strike. Talán el tudom sovolni. Király! Azt mondja, hogy Resistance, Glorious Vaulting. Tudok megint repülni valahova. Ezt tudnék. Szerintem én itt jó vagyok. Hát a Karlakot ezt levelte. Van revive-fájunk. Need to act fast. I'm ready. Nincs tőrem, ó, gec. Ó, 25% is megcsinálta a srác, hát szeretlek.
Használjuk a jó scrollt. Betankolom. Szevasz, Brad! Bedövinni a 45%-tól kapom ravazalatom. Hát ez ilyen. Van, amikor 75%-ba is mellé lövöm. Tessék felkelni, kis démonom. What can I do you for? Why not? Na. Let me see if I can paint you a picture. Ez kicsit beragad. Mi volt az a sok értesítés? Nagyon sneakiztem. Sleepy little town called Baldur's Gate. Our hero, Karlach, a knock-kneed delinquent from the outer city with everything to give and nothing to lose. I was a kid looking for a way to fill my days and make some cash when I fell into the wrong crowd. Worked for a guy I respected. A lot. Turns out the feeling wasn't mutual. Through the jigs and the reels, he made a deal with Zariel behind my back. You know Zariel, right? Archdevil of Avernus. The two of them conspired to give me a little gift. Hear that? Infernal engine for a heart. Lets me burn as hot as the hells. Seems to be running in overdrive since I left Avernus. Won't be seeing my mechanic anytime soon, so I'll just make the most of the extra heat. Just don't get too close till I've found a way to calm it down. How the hell did you get an infernal engine for a heart? Yeah, Wild, right? And believe it or not, I'm one of Zariel's least mutilated pets. But it's a bit early in the game to be getting into tragic backstories. Let's save the scar show for later, after we've worked up an appetite for tragedy. Meanwhile, I'll need to find someone who can tune up my engine sooner rather than later. Believe me when I say this thing is hot. The first time I faced down those paladins, they let slip there was an infernal mechanic in the area. A tiefling. Rémlik nekem valami mechanikus, akivel találkoztunk mi útközben. De hogy ki az, és hol volt, és mikor volt, na hát az most már nem vágom. Wonder if the main demon. Ott demon! A weaponsmith, huh? Mondtam én, hogy valami rémlik. But I'd love to find out. A tune-up would do this rusty heart. Gitás kiírás direkt van? Ah, nem. Csak. Nem tudom, hogy nálad is csinálja egyébként. De azt csinálja, hogy így rákattintok, hogy mit szeretnék, és nem elmentél, hanem automatikusan bezárja. Elég fos. A druida az a halszín. Na figyelj, bébike. Szereztem neked egy jó nagy kardot. Pont ellened jó egyébként, de ez részletkérdés. 6-tól 16-ig sebez. Az több, mint ami nálad van. És egyébként is geci vicces. Egy szent karddal rohangáló csaj. Még akkor is, hogyha nem az enyém a szent karddal, érted, mire gondolok? Na mindegy, ez enge volt. Ja, egyébként nekem gecire van egy varázsbaltám, erre így nem gondoltam. Azt mondja, és mit csinál ez? Csak ez egy plusz egyes. Hát azért ez lófa. Jó. Short rest? Nincs short restre már lehetőség. Ó, csak nem azt akarod mondani, hogy van neked egy varázsló ruhád, ami jobban nézhet ki, mint ami rajtam van. Na, egészen varázslónak nézek ki végre.
Igaz, hogy ez a zöld, ez hát annyira nem jó, de legalább kiemeli ezt a szememet. Gold. Gold. Order of the Gauntlet. Itt egy refugee. Mi ez a hang? És halljátok? Szusz. Minden nap egy alma, a démon távol tartja. Jó, hát szerintem long restezünk. Ledurrantunk a srácokkal ebbe a harcba. Na az mi az? She's coming. Ez kicsoda? Na mi van, bazd meg, Lilith? Hogy ő az a real? De csini vagy, menj már. Well, you've Mizóra. been naughty, and you know what happens when you're naughty. God's damn it. Anyone but her. Who the hell? Aren't you Lucius thing? God's damn devil, get out of my camp. Ismerkedjünk meg. You absolute stinker! You kept me a secret? Time to let the Hellcat out of the bag. Call me Mizora. I'm Will's patron, the fount of his power. Csak mondom, My pet's adnék been én is neki unruly, erőt. and his Nekem a szép gomb nem aktív leash sokszor, csak needs a ha yank. beleírok megint a szövegmezőbe, vagy a játékban, amikor írok. Én csak F5-tel mentek. Kb. Napokban néztem utána, ez a téma, azt tartozik, csak nagyon furcsáltam nekem a dolgot. Pár hónapja 6-7-800 néző is volt live-ban. That's no kind of talk for a lady. Voltak a Feris By the RP-k. way, Karlak, Volt 6000 utána. Mi az a... Ja, Feris, de hülye vagyok. You told me! Devils Utána only! 4-3000 eljött, She's a 1-2000. tiefling, not a monster! az RP-ket. Nem a témához tartozik, csak úgy leírtam. the little És mi a lényeg? pupster's found his bark. Mert csak azt írod le, hogy a Feris RP után elkezdett csökkenni a nézőszám. Amit én értek, de nagyon nem érdekel, hogyha meghalt egy karakter, meghalt a karakter. Nem a nézőszámért játszom. Főleg nem egy szerepjátékon. Már ezerszer elmondtam, gyerekek. Amíg a streamelés kifizeti a számláimat, addig streamer vagyok. Dolgozok, megcsinálom, élvezem. Olyan tartalmat gyártok, amit élvezek, hogy ti is élvezzétek. Nem fognak kontrollálni engem számok. Soha. Collects meet the criteria by virtue of having no heart. Get to the point, devil, what do you want? If you kill Karlak now, what will you get rid of? You better not lay them. And így van. Don't you worry. That ship has long sailed the Styx. Azért. But a defiant pup must still pay his price. To wit. Will burns in the fires of Avernus. The lightning Ó, a Will az storms of beszívja. Dis strike his flesh. His soul passes through each layer of the hells, gaining their essence and their torment. Mi van? Devil lett belőle? Tiefling? That's better. What the hells have you done? A promise broken, a price paid. You know the terms. Get used to the new form, pet. There's no going back. Some magic even I can't undo. Now, let's see how the frontiers fare without their precious blade.
Karlach, keep an eye on him, would you? I'll be keeping mine on you. Oh, and Will, don't forget, our pact still stands. Ta-da! Ta-ta. Csak ta-ta? Azt hittem, hogy azt mondja. Ta-da! Ez sokkal viccesebb lett volna. I'll be honest, soldier. I'm reeling. Will hardly knows me, but he chose my life over his. Been a long time since someone stuck their neck out for me like that. He's a good man, maybe the best of us. You can say that again. When he was chasing me through Avernus, I thought he was just another sad merc. How wrong I was. Mindenki az a csávóval akar összejönni? Hello! Én vittelek meg a démon kurvától, csak mondom. God's damn her, straight back to the hells. Just look at me. I did what was right. A kick intro átírására gondoltam. Ó, értem. I'd be hunting devils and demons, she said. Traitors and hypocrites, heartless evils of all sorts, but not Zariel's victims. Not innocent tieflings. Warlock pacts tend to be unforgiving from what you know of them. Will was lucky he didn't face a more severe punishment. You've been warned. You warned me about Raphael, but harpected to me, Zora. What a fraud. The Blade of Frontier has some explaining to do. What did you expect? She's a devil, hardly a paragon of honesty. You've been turned into a devil. I appreciate punishment, I see. You didn't take your soul. All these years. You'd think it's a lesson I'd have well learned. It's Mizora who grants me the power to conjure armor and cast eldritch blasts. Before I was infected, I could even call hell beasts and summon festering clouds, but I promise you, every thrust of my blade and every flame I sparked was for the good of the coast. I can't utter the terms or circumstances of the pact. I can tell you most all else, but the pact, I'm forbidden, unless Mizora permits it. But I'll say this. The moment I pacted myself to Mizora, I have not regretted for a heartbeat. Szia Paplovag, jó napot, jó szurkolást kívánok minden kedves nézőnek és magnak. Szia Zolikán. All I can give you on that Szia is my Jánci. solemn word. So, that's what people mean when they talk about butterflies in their stomach. Hát szerintem a késre Did you gondoltam. want something? Very serious of you. Always Mindig csak good ezt lehet. when I'm with you. Fine. What's on your mind? Quite splendidly, to give credit where it's due. You and I have shared some good times together, and it seems we have plenty in common. Jó van. Nem lehet túl gyakran randikázni a csajjal. Ő már ördög, a kutyus az aranyos, még mindig megsimogatjuk. Scratch his tongue lolls out happily. Kutyus. Az csúcsuka van. Mert a teljes alvás. És úgy látom, hogy nincsen további extra kommunikáció senkivel. Skacok, tartunk egy szünetet, 4 órától toljuk a Dark and Darkert a Twitchen. Tartsatok velem akkor is. Most kutyasétáltatáson, egy kis pihenés, majd utána térünk vissza ide YouTube-ra, 7 órától toljuk az RP-t. Addig pedig legyetek jó kis szobatiszták. Sziasztok!